I'm still trying to piece it together, but I can't. I'm completely torn apart. I have family, I have friends, and yet here I am, feeling lonely again. What is wrong with me? I'm so tired of it. So damn tired. There must be a way out of here. I want to change it. Change me! It's so dark. A light. Maybe I'm not alone after all. They might need help. I should get closer. Are you alright? Kay! You're here again! How do you know who I am? What a silly question. Here, I have a present for you. Be safe. Wow. I haven't seen the sun in. I don't remember. That's better. Are you ready, Kay? Wow. How did she... Sziasztok! Ez a játék, amit itt bemutatok, ez a Sea of Solitude, az a magányos tenger, most jelent meg pénteken a Electronic Arts-nak az EA Originals nevű programjában, ami gyakorlatilag az EA próbálkozása arra, hogy indie fejlesztőktől szerezzen be teljesen eredeti ötleteket és friss bármit, ami nem az ő beakadt franchise-ai. Ugye annak idején próbáltak mindenféle változatosságot vinni, hogy ne csak ők legyenek a focis csávok. Hát ezt nem teljesen sikerült végigvinniük, mert azóta leszoktak róla. Úgyhogy gyakorlatilag ez a program, ez az EA Originals az, amin belül ezeket az érdekességeket próbálják meg megjeleníteni. Amúgy nincs túl sok belőlük. Eddig az Unravel nevű játék, ami egy ilyen kis pamut gombolyag figurával kellett csinálni. Mindenféle jó kis platformingokat, ami nagyon aranyos volt és nagyon érzelmes. Úgyhogy ezt a sorozatot, mert az ugye két rész, folytatja az ilyen Originals-be a magányos tenger, a Sea of Solitude nevű játékkal. Ami tulajdonképpen egy német fejlesztőknek a munkája, olyannyira, hogy az egyik a vezetőírónak az élet tapasztalatai és küzdelmei alapján készült ez a játék, és gyakorlatilag a játékban az összes hang, amit hallottok, az mind valamelyik fejlesztő. Úgyhogy nagyon aranyos. Mint látjátok. Ez egy ilyen körülbelül 3 órás kis
tapasztalat gyakorlatilag olyan, mint hogyha egy jó hosszú filmet nézne végig az ember. Játék elemek vannak benne, de tényleg gyakorlatilag olyan, mint egy ilyen interaktív film, bár kicsit egyszerűbb, meg sokkal játékszerűbb, mint például egy Bandersnatch, aminek úgy nem sok értelme volt. Tehát gyakorlatilag, ahogy végigmész a játékon, úgy gombolyodik a történet, úgy ismersz meg újabb és újabb dolgokat. Nagyon-nagyon jól van megcsinálva szerintem itt ott. Ez egy ilyen felnőttesebb pszichológiai téma amúgy. Gyakorlatilag az, hogy ki hogy dolgoz föl mindenféle traumákat. Így tudnám nagyon spoilermentesen elmondani. Én már végigjátszottam amúgy itt a felvétel, ami a háttérben forog, amit igyekszem nem túl sokat beszélni, meg mutatni belőle, de ez még a játék eleje, valószínűleg ezt elég sokat fogjátok látni máshol is. Ennél többet nem fogok én sem mutatni, igazság szerint nem is nagyon szeretnék, mert szegények megérdemlik. Még akkor is, hogyha az EA bácsinak adjuk a pénzt, hogy értékelje valaki a munkájukat. A játék részét azt úgy tudnám kifejezni, hogy nem túl kiforrott itt-ott. Tehát azt kell mondjam, hogy nincs sok benne. Azon kívül, hogy ugye walking simulator, tehát hogy mászkálsz az adott terepeken kívül, mindenféle platforming elemek vannak, amik ugye ez játékosabbá teszik. Aztán van, ha jól számoltam, legalábbis az első playthrough-ban nem találtam extra, kétféle gyűjtögethető dolog. Az egyik ilyen palackba zárt üzenetek, amúgy jó pofák, tehát érdemes gyűjtögetni őket, bár itt az elején én szerintem jó párat elhagytam. A másik meg az a flare, tehát a jelzőrakéta lövés, ami gyakorlatilag azt mutatja, hogy merre kell menni, hol van neked a dologod. Ilyen nagyon jó. Az is aranyos kis ilyen játékszerű. Meg tényleg ilyen kis platformingok, de nagyon minimális, de tényleg főleg csak mászkálsz föl alá, meghajózol. Meg nincs benne harc tulajdonképpen, tehát ha valaki azt várja, hogy majd itt a szörnyekkel mindenféle jó kis harc lesz, nem, ez itt gyakorlatilag egy történetet mond el, amit gyakorlatilag úgy gombolyodik, ahogy te mész, tehát túl sok harc nincs. Ami van, az is olyan, hogy az adott helyzetben kell használni azt a kevés képességedet, és tulajdonképpen nem is számít harcnak. Ez a játék része, tényleg nem túl sok. A játék inkább magával az animációval, a karakterdizájnnal, meg magával a kinézettel próbál meg operálni, ha jól megnézitek a dolgokat. Hát nem túl korszakalkotó grafika, de azért összességében aranyos. Viszont a mindenféle lény dizájnok szerintem elég jól el lettek találva, az nagyon jó pofa. Így a város is, ahogy így föl van építve, az is jól néz ki, főleg így a vízzel, tehát azért van néhány jó kis grafikai hatás, de tényleg ezáltal is inkább ilyen rajzfilmes, de jó pofa, én nagyon kedveltem végig ezt a részt. Főleg az a kedvencem, amit itt az elején is láthattatok, hogy ahogy megváltozott ugye a hangulat, azonnal napsütötte lett, és hogyha éppen probléma van, vagy rosszul érzi magát valami miatt a főhős, akkor meg ugye ez a sötét, borús, esős, és elég látsz valamit, és elég. Szóval ez a játéknak az egész játékszerű része, meg az egész dizájnja, mert összességében tényleg nektek csak végig kell menni azon az úton, ahol mondja a... vagy amerre vezet a történet tulajdonképpen. Nem nagyon lesz máshova, tehát én félig open world itt-ott már, hogy ezért körbe lehet mászkálni azért a gyűjtögethető dolgokért, de ez az összes, amit a játék maga tud. Viszont... én még mindig azt mondom, hogy aki megteheti, az nyugodtan vegye meg a játékot és tapasztalja meg, lehet, hogy pár dologra az életben rá fog jönni. Mármint legalább azt, hogy kezeljen ilyen helyzeteket.
Tehát ez az, ami miatt nagyon-nagyon-nagyon ajánlom a figyelmébe, főleg a felnőtteknek. A gyerekek nem biztos, hogy értenének belőle mindent. Úgyhogy ez a Sea of Solitude tényleg nem hosszú, és ehhez képest szerintem nem is túl olcsó szórakozás, mert a 3 óráért egy ilyen 6000 forintot kell kifizetnie mindenkinek, és kizárólag az EA platformján elérhető, tehát ez így van olyan ismerősöm, akinek ez gyakorlatilag már egy olyan probléma, ami nehezen megugorható, de igazság szerint a német fejlesztők és a téma miatt én még mindig azt mondom, hogy tényleg aki megteheti, ahogy korábban mondtam, hogy nyugodtan vágjon bele, nagyon kedves utazás lesz az egész úton, meg tényleg nagyon aranyos. Még egy, ami a videóban is szerintem látszik, a csónak irányítás egy kicsit idegesítő itt ott, és egész sűrűn kell használni, úgyhogy csinálok benne pár trikket, de csak ennyi. Amúgy értelemszerűen ugye ez egy játék, és ahogy halad előre, változnak a dolgok nagyon, tehát ha valaki attól fél, hogy csak és kizárólag ebben a városban, így ebben a formában fog mozogni, annak nem kell aggódni, mert tényleg elég változatosak lehetnek a környezetek, még a 3 órához képest is. Úgyhogy remélem tetszik, ez nem egy végigjátszás, mert tényleg nem akarom lelőni a poént, meg tényleg szerintem ezt érdemesebb megtapasztalni. Valószínűleg így is lesznek olyanok, akik majd fogják magukat, és az egészet végig fogják streamelni, ami nem túl sok, de legyetek olyan kedvesek, néhányan azért, hogy tiszteljétek meg a fejlesztőt azzal, hogy megveszitek, hogy érezzék, hogy nem csináltak rossz dolgot. Hát, ha egyszer meglepnek minket egy kicsit hosszabb és kicsit jobb játékkal. Legalábbis az art dizájnjuk elég rendben van, úgyhogy én szívesen látnék tőlük elég sok minden. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, köszönöm szépen a türelmet, és hamarosan majd egy másik, vagy új, vagy érdekes játékkal fogok jelentkezni. Bocsánat. Sziasztok!